Most pedig következzék, következő előadónk, animológia Saci, aki már sokszor szerepelt itt a színpadon, és most is elhozott nekünk egy érdekes témát Japánból, mégpedig a legtöbb bevételt termelő anime címen, egy egész estés anime film megalkotásokkal. Ugye a cél elsődlegesen az egekbe szárnyaló bevétel lenne ugye a befektetők részéről, annak ellenére, hogy az alkotások egy része nem térül meg, vannak viszont, amik ugye kiugró eredményeket prezentálnak, de ugye mi is van, mire van igény, vagy mire nem, ezt fogja nekünk elmesélni Saci, azaz animológia. Mikrofont, jó, így már jó, oké. Szuper, jó. Az első lépés megvan, hogy hallotok. Bár szerintem azért viszonylag jól terjed itt a hang, úgyhogy könnyen lehet itt beszélni, úgy, hogy halljatok, még mikrofon nélkül is szerintem. Szóval igen, sziasztok, Saci vagyok, az Animológia YouTube csatornától, és most a legtöbb bevételt termelő anime filmek című előadást hoztam nektek, jó pár érdekességgel és érdekes infóval és összeggel. Ugye mindannyian szeretjük az animéket, az anime sorozatokat, a filmeket, nagy fogyasztói vagyunk, feltételezem mindannyian. De hát ezek igazán költséges darabok, és mindegyiknek ugye nyilván az lenne a lényege, hogy meg is térüljön ez a befektetés. Nagy többségében amúgy meg szoktak térülni, de persze vannak, amik nem, de így is elég buzgón folytatják a stúdiók ezeknek a gyártását. És most pedig azt a top 10 legtöbb bevételt termelő anime filmet hoztam el nektek, amik ugye világszerte a jegypénztárakban, tehát hogy ebbe a sarkalatos bevételek, az egyéb bevételek, mint például ugye a DVD eladások, plüssök és egész, egyéb kiegészítők nincsenek benne, csak a jegypénztárban szerzett bevételek, tehát ezt hoztam el most nektek. Nézzük is a tizediket, ami nem más, mint magyar címén a szél támad. Igen, fura név, választás volt. Igen, magyarok tudnak alkotni, hogyha címadásról van szó. Na de nagyjából amúgy le is fedik különben a történetet. Ez a kis mű 136 millió dollárt hozott a Ghibli stúdiónak, aminél ugye Hayao Miyazaki volt az, aki megalkotta ezt a filmet. Saját mangája alapján, tehát egy lényegében ez az ő története volt. 2013-ban pedig ugye a legtöbb bevételt termelő film is volt. Amúgy általában ezek a top 10-es filmek mind adott évben, tehát a megjelenésük, bemutatásuk évében mind rekordot döntöttek, tehát ez körülbelül mindegyikre el lesz mondható. Amúgy maga a szél támad Oscar jelölést is kapott, sajnos egy másik alkotás vitte el, hát ugye nagyon kevés jelölést kapnak a japán animációs filmek, illetve hát ugye maga a díj is csak eddig még csak egyetlen egy műhöz vándorol. Itthon amúgy vetítették magyar felirattal, ezt nem szinkronizálták le, mint több egyéb alkotást. Lényegében hát a világháborús időszakról szól, ahol ugye a főhősünknek az a nagy szívfájdalma, hogy ugye szemüveges, és ezért nem lehet pilóta, és ezért elhatározza, hogy ha nem lehetek pilóta, akkor majd én repülőgépeket fogok megalkotni, és ennek a folyamatnak, hogy ő hogy válik majd egy ilyen kiemelkedő alakká, illetve egy mellékszálon ugye a szerelmével való kapcsolata az, ami alkotja így a történetet. Ez a mű egyébként nagyságrendileg olyan 30 millió dollárba került így a Ghibli stúdiónak, de hát kimondottan meg is térült, most így kicsit nem látni, nem tudom, hogy feljebb lehet-e emelni egy kicsit a diát esetleg, hogy az alját is jobban lássuk, mert ez egyébként egy 4,5-ös szorzóval működő animációs film volt, tehát hogy egy közel 5-szörös megtérülést hozott csak a mozis jegyek által, amit így világszerte bezsebelt magának. A 9. alkotás Arrietty elvitte a Manó. Szintén egy klasszikus műről beszélhetünk, ami 2010-es alkotás, szintén a Ghibli alkotása. Valamelyest Disney ráhatással így a gyártás tekintetében. Sokszor van amúgy, hogy a Ghibli együttműködik a Disneyvel, és akkor így közösen valamilyen úton, módon, de főleg ugye a Ghibli-é ez az egész.
De hogy van, hogy több gyártó, ilyen stúdió is beszokott segíteni így nekik ebben, abban a folyamatban. Jelen esetben a Disney volt az, aki így segített neki. Szintén a legtöbb bevételt termelte ez az anime film 2010-ben, méghozzá 145 millió dollárt, ami egy röpke 45 milliárd forint. Ez pedig, hogyha jól veszem ki, akkor egy 6,5-szörös megtérülés volt, ugyanis ugye 23 millió dollárba került nagyságrendileg a megalkotása, valamivel viszonylag olcsóbb, mint a Széltámad, de átlagban úgy ez a jó 20-30 milliós gyártási költség az, amivel így dolgoznak ott a stúdiónál. A Digifilm műsorán is volt egyébként 2015-ben, illetve magyar szinkront is kapott, moziban is szintén volt. Magukról, a Csenő Manókról szól, egy kis hüvelypanna sztori amúgy, hogyha lehet így párhuzamot vonni. Tehát picike kis emberek, akik ugye abból élnek, hogy a nagy emberektől elcsenik a dolgokat, amikre nekik ugye szükségük van, és akkor itt is felelhető egy ilyen barátság, ugye a kis Arieti és a fiatal főszereplősünk között. Illetve még nagy érdekessége volt a filmnek, az énekesnő, Cecile Corbell, britanni énekesnő, aki maga volt az, aki oda ment a stúdióhoz, és bekopogtatott, hogy már pedig ő szeretné ennek a filmnek megalkotni a zenéjét, egy ilyen kelta klasszikus művészeti stílusban. Nagyon-nagyon kritikusok voltak az elején, mindenki majdnem, hogy miért áll össze a Ghibli egy ilyen külföldi énekesnővel. Viszont aztán megbánták ezt a kijelentésüket, ugyanis rengeteg-rengeteg díjat, zenei díjat zsebelt be a film, az énekesnő zenéjének köszönhetően, úgyhogy teljes mértékben megélte, hogy a Ghibli kooperált vele. Meg hát ugye, mondom, a bevételek tekintetében sem volt semmi. A nyolcadik, szerintem sokaknak ismerős, szintén egy Ghibli alkotás. Hát nem is kell mondanom, hogy anime filmek tekintetében talán a Ghibli az egyik legkiemelkedőbb, ami elviszi a prímet, főleg ugye bevételek tekintetében is. Rendkívül népszerű, főleg a Hayao Miyazaki alkotások. Ő nála általában úgy szokott lenni, hogyha az ő neve felmerül, akkor mindenki rohan a moziba. Tehát, hogy kimondottam, kultikus alak ebben a tekintetben is. A Vadon hercegnőjének keresztet Mononoke Hime című film. Eredetileg amúgy nagyon sok nevet próbálgattak neki, hogy mit is adhatnának. Az egyik például az Ashitaka Seki, vagy a Legend of Ashitaka is volt. Ezeket mi az, aki jobban is preferálta. Ennek okán meg is alkotott egy saját kanjit, amit ott a jobb oldalon láthattok, hogy mindenképpen elérje azt, hogy ezeknek a címeknek a valamelyikét kaphassa a film. De aztán végül is ugye a Mononoke Hime elnevezést kapta, amiből a Mononokére nagyon sokan azt hitték egy jó ideig, hogy ez egy név. De valójában nem egy név, hanem igen komoly japán kifejezés, aminek a jelentése ugye lélekhez, szörnyekhez kapcsolódik. Illetve hát szintén itt is 97-ben ugye a bevételi rekordokat döntött a pénztáraknál. Magát a filmet, nem tudom, tegye fel a kezét, aki látta, szintén szinkronos alkotás, elég hosszú is. Igen, igen, szóval elég népszerű, itthon is amúgy nagyon-nagyon sokan ismeri. És nagyon, nagyon misztikus alkotás, tehát nagyon, kicsit elvontnak is mondják, nagyon sok mindent rejt magában, ugye az erdőszelleme, az emberek, az istenek, a mindennek a kapcsolatát így elég részletesen és elég mélyrehatóan bemutatja és próbálja meg összefűzni. Ugye a farkasok gyermekével a főszerepben, ugye akit itt Vadon hercegnőjének hívnak, akiről maga a címet is kapta. És ez pedig 161 millió dollárt hozott így a stúdiónak, ami egy jó kis 7-szeres megtérülés volt. Ugye egy, hát ha jól látom, 50 milliárd forintocska nagyságrendileg, és mindössze egy olyan 7-8 milliárdos kiadással szemben, ami azért igen szép teljesítmény volt. De mondom, ha jó, mi az, akinek a neve, az mindenki féleképpen moziba csábító. És hát egy nem Ghibli alkotás is felkerült a top 10-es listára, ez pedig a Pokémonnak az első filmje, amit amúgy hazánkban is vetítettek 2000-ben először, de amúgy többször is mozikba is ment, illetve ugye nyilván magyar szinkront is kapott, tehát hogy elég kultikus alkotásról van szó.
Maga amúgy a Pokémon egy elég elterjedt franchise is, ugye világszerte szerintem itthon nálunk az nyilvánvalóan alap, hogy elterjedtek a Pokémonok, illetve hát ugye mondom világszerte is rendkívül népszerű, nem véletlen, hogy jelenleg is fut, azt hiszem most egy film belőle, és ezzel együtt 22 film, több mint $1 milliárd hozott eddig a stúdiónak. 1998 óta, és ezek csak a filmek. Tehát ugye ebben még ugye belejönnek a sorozatok, meg az egyéb promóciós termékek. Itt jelen esetben $172 milliót hozott csak ez az egy filmje, és ez hozta a legtöbb bevételt az eddigi 22 filmjéből. Általában az első alkotások, amik így a legtöbbet hozzák így ezekből a franchise-okból, nem meglepő módon talán, mert ugye nehéz az első tűberelni. Szintén egy nem Ghibli-s alkotás. Doraemon karaktere rendkívül ikonikus Japánban, nagyon kedvelt és nagyon sokféleképpen felhasznált, tehát nincs olyan tömegközlekedés, vagy esemény, vagy bármit mondhatnék lényegében, ahol ne szerepelt volna legalább egyszer valamilyen formában Doraemon karaktere. Itt is szintén egy kimondottan nagy franchise-ról beszélgethetünk, ami jelenleg ugye az első, de hát 40 filmmel is rendelkezik. Itt is szintén a Stand By Me Doraemon volt az első, és ami a legtöbb bevételt hozta nekik ebből az egészből. Hát közel $2 milliárd így termelt eddig csak a filmekből. Ez az egész híres robot macskának nevezett. Amúgy maga ez a film teljes mértékben CGI, a sorozattal ellentétben. Jó magam, nem láttam még, de egy elvileg nagyon főleg gyermekorientált cuki kis történet, ami egy kisfiúról és ugye Doraemonról szól, akik elmennek a jövőbe, és akkor ott kiderülnek dolgok, és nem akarom lelőni a poént, ha esetleg valakit érdekelne. Szóval $183 milliárd, az az 57 milliárd forintot, ötszörös szorzóval hozott így a stúdiójának 2014 óta, így a jegyárusításokból csak. És az ötödik toplistásunk. Ez nem tudom mennyire ismerős nektek, hallottatok-e már a Tenkinokóról? Kezeket fel, aki már látta, hallotta. Mondjuk még látni nem valószínű, mert jelenleg is futó alkotásról van szó. Igen, szóval ez egy tavalyi mű Shinkai Makoto részéről. Feltételezem Shinkai Makotót is azért már viszonylag hallottátok a Kimi no Na révén. Kimondottan felkapott rendező lett most Shinkai Makoto, és ez bizonyítja az is, hogy a Tenkinoko műve, ami tavaly jelent meg, most már az ötödiken van. Hát pár héttel ezelőtt, mikor elkezdtem foglalkozni így ennek a előadásnak a témájával, akkor még azt hiszem csak a hetedik helyen volt. Most már az ötödik helyen van a maga 193 milliós bevételével, eddigi bevételével, és szerintem még simán vagy két-három helyet feljebb fog ugrani, egy kettőt szerintem biztosan, mert még mindig vetítik, még mindig adják, nálunk még nem is elérhető. Viszont itt az a probléma, hogy Shinkai Makoto nem szeret kiadási költségeket elmondani nekünk, megosztani az emberekkel, nem úgy, mint a Ghibli esetében, ahol teljesen nyilvánosak az adatok. Shinkai Makoto szereti ezt így megtartani magának, és általában ki is kötötte például ennél a filmnek a sajtótájékoztatóján is, hogy egyelőre ne közöljék az adatokat, hogy mennyi volt ennek a teljes kiadási költsége ennek a filmnek, úgyhogy összehasonlítási alapunk nincs, de ezt is úgy nagyjából olyan $20-30 millió környékére teszik, hogy nagyjából annyiba kerülhetett maga ez a mű. Nyilván a tavalyi rekordokat simán megdöntötte, mondom abból kifolyólag is, hogy Shinkai Makoto rendkívül felkapott lett most. Kérdéses, hogy jogosan vagy sem, de ezt mindenki döntse el maga. Egyelőre nagyon jó kilátásai vannak a műnek. Úgy tervezik, hogy az Oscar felé, úgy is nevezik, hogy az Oscar felé vezető új út. Ezt magára a filmre és Shinkai Makotóra is értik, tehát hogy azt remélik többségével, hogy a következő Oscar Shinkai Makoto egyik animációs filmjével lehet majd esetleg elérni. Hát reménykedjünk benne, hogy legalább a jelölésig újra eljut valamelyik film, mert hogy már nagyon régen volt maga a jelöltek között is egy animációs film. A zenéjét egyébként a Red Wimps szolgáltatja, aki szintén a Kimi no Navánál is
ugye szintén Sinkhai Makoto egyik különlegessége, szeret ugyanazokkal együtt dolgozni, és ezért is jött újra képbe a Radvimsz együttes, aki mondom ennek a műnek is szolgáltatja a zenéjét. Alapból a mű, hogyha még nem láttuk, meg majd fogjuk, lényegében sokat nem tudni amúgy róla, de szintén egy ilyen szerelmi történetről van szó, ahol a srác, akivel megismerkedik a főszereplő hölgy, ő tudja valahogy, valamilyen úton, módon manipulálni az időjárást. Szóval megint egy érdekes, elvont, rejtélyes kis művet kaptunk Shinkai Makotótól. Hát kíváncsian várom, hogy mi fog kisülni belőle, sajnos tényleg még nem mérhető el semmilyen formátumban itthon, de szerintem ajánlott lesz ezt is megnézni, főleg, hogyha esetleg Oscar közelébe jut. A negyedik pedig nem más, mint szintén egy Ghibli alkotás, méghozzá, ugye szintén Hayao Miyazaki tollából, a Ponyó a tengerparti sziklán. Igen, csodálatos névvel is, amúgy nem nagyon fedi le szerintem magát a történetet ez a mű. 2008-as alkotásról van szó, aminek egyébként a Kisablány volt az alapja, tehát hogy arra épült elméletileg ennek a sztorinak a miben léte. Egyedül annyi párhuzamot tudtam így levonni a kettő között, hogy van egy tengeri lény, aki emberré szeretne válni, és így körülbelül kiismerül szerintem így a kisablányos utalás, mert lényegében erről van szó, hogy Ponyó, ez a kis halacska, és megismerkedik egy kisfiúval, és ő is ezek után úgy dönt, hogy kislányá szeretne válni. Nagyon-nagyon tündéri alkotásról van amúgy szó, és bár elsődlegesen gyerekeknek szánták, rengeteg mögöttes utalás van benne, ami miatt felnőttek számára is kimondottan élvezhetővé teszi. Úgyhogy nagyon tudom ajánlani, hogyha még nem láttátok, mert tényleg nem csak gyerekeknek szól. Amúgy Hasaishi Joe, aki megalkotta a zenéjét ennek a műnek, Richard Wagnernek az alapjait, a vezérmotívumait használta fel, így a megalkotásakor. És ő volt az Hasaishi, aki például a Ghibli-nek a nemrégiben, hát egy pár évvel ezelőtti jubilálásánál vezette, mármint egy karmesterként felvezette ezt az egész műsort. Szóval rendkívül nagy ember a szakmájában, relatív, főleg ugye a Ghibli alkotások miatt is. És ugye szintén 2018-ban legtöbb bevételt elmerő anime filmről van szó, 202 millió dollár bevétellel, ami körülbelül, hogyha jól látom, olyan 80 milliárd forintnak felel meg. Hát egy 8,5-ös szorzóval debütált itt a mű. Hát ugye főleg az is nagyon sokat segített neki, azon felül, hogy mi az, aki, hogy gyermekeknek szólt, és ugye szeretik általában ilyen filmekre elvinni a japánok a gyerekeket, és ott azért ennek nagyobb kultúrája is van szerintem. A harmadik, az egyik személyes kedvencem, a Vándorló Palota, 2014-es, szintén Hayao Miyazaki alkotás, a Studio Ghibli-től, nem meglepő módon. Nyilván ők hozták az eddigi legjobbat, ők a legnagyobb stúdió Japánban, a legnépszerűbb, a legelterjedtebb, sőt egyébként világszínvonalúak is. 235 millió dollárt elmelt ez a film, mint jelenleg harmadik legtöbb bevételt hozó anime film. Egy olyan 70x milliárd forint, 9,8-as szorzóval, ami már azért egy jónak mondható, és ez mondom csak a jegy eladásokból jött világszerte. Amúgy érdekessége a filmnek, hogy eredetileg Hosoda Mamoru, ugye a Toei egyik híres rendezője kezdte el ezt az alkotást, őt kérte fel a Ghibli, de nem voltak nagyon megelégedve a munkájával, és ebből kifolyólag váltottak vissza Miyazakira, aki ugye elég szépen végigvitte ezt az alkotást. Szóval egész jól végigvitte ezt az alkotást, mondom, elég nagy sikereket ért el világszerte, Oscar jelölést is kapott, nem sokkal ugye a megjelenése után, sajnos szintén nem nyert, szerintem amúgy megérdemelte volna a többi jelöltel szembe, de nézzük el neki. Nehéz amúgy a japán Ghibli stúdiónak érvényesülnie az Oscaron, de ugye majd jön rá példa. És ez amúgy egy regény adaptációja, Diana Vine Jones regénye alapján íródott kis történet, ez dolgozta át Miyazaki, ő írta a forgatókönyvet is, teljesen ő alkottott ebből egy ilyen animés valóságot, amiben Sophia főszereplő, ugye egy fiatal lány, aki
akit a boszorkány átváltoztat öreg asszonyjá, majd találkozik Hollal, egy varázslóval, és ugye az ő vándorló palotájában zajlik ez az egész történet. Mindenképpen nézzétek meg, hogyha eddig nem láttátok. Ugye a bevételek is mutatják, hogy azért rendkívül nagy sikerei voltak. Akárcsak a második, ami talán nem meglepő, hogy a Csihíró szellem országban, aki egyébként pár éve taszították le a trónjáról, tehát hogy nagyon sokáig ő volt a listavezető minden top 10-es listán, most jelenleg leszorult így világszínvonalban, jegyezném meg világszínvonalban a második helyre, 2001-es megjelenéssel, szintén Ghibli és Hayao Miyazaki mű. Igen, az első és egyetlen Oscar-díjas animációs film, japán animációs film jelenleg, de reméljük, hogy ez nem így lesz a továbbiakban. Rendkívül fölkapták világszerte, itt hazánkban is játszották moziban, tévében, mai napig adják tévében is, kiadták ugye magyar szinkronnal, DVD-n is. Sőt, egyébként itt azt nem is írtam bele, hogy például itt a Miracle Tours, amit itt láthatok kint, ez egy szimfonikus koncert, annak az előadásában is lesz Chihiro például, meg vándorlópalota is egyéb, úgyhogy ha érdekel titeket, akkor itt tudtok rá jegyet venni. Nagyon érdemes szerintem, voltam az első koncertjükön is, és hát csak jó tapasztalatokkal jöttem, és egy még monumentálisabb előadást fognak most csinálni, amiben Chihiro is szerepel, aki egyébként mi az, aki úgy alkotta meg, hogy egy ismerősének a kislányáról jött ez az egész iklet, Chihirónak a karaktere, és róla alkotta meg, amit lehet egy díjat amúgy elvitt, ugye az Oscarral kezdve, meg úgy mindenhol máshol is minden díjat elvitt, amit csak lehetett. Nem is csoda, mert amúgy nagyon komplex az egész történet, mert nagyon sok rejtett utalása van, nagyon sokan azt is felvetették, hogy ugye az Istenek fürdője, ahol ugye játszódik, az Istenek világába játszódik, egy fürdőbe, és ott, ahol amik megjelennek Istenek ott, azok magából a Sintó istenségek kerültek ki, ből, értitek? Tehát, hogy abból kerültek ki, tehát, hogy nagyon sok ilyen valósághoz fűződő párhuzam véhető fel benne, és hát igen, szép, talán ez hozta eddigi legtöbb bevételt olyan értelemben, 348 millió dolláros bevételt, hogy ez egy 18-szoros szorzós megtérülés volt csak a jegypénztári eladásokból. Tehát ez eddig a legkiemelkedőbb, még annak ellenére is tényleg, hogy egyelőre leszorult így bevételbe a trónról, de kiadás bevétel szempontjából ez hozta a legtöbbet. És az első, talán nem meglepő módon, a Kimi no Na wa, szerintem mindenki hallott már róla, szintén megnézendő alkotás, hogyha kimaradt, 2016-os mű, akkor taszított le mindenkit a trónjáról, mindenhonnan, ahonnan csak lehetett bevételek szempontjából. Egy 360 millió dolláros bevételről beszélgetünk, szintén nincsenek publikus adatok Shinkai Makoto részéről. Mondom, ezeket ilyen nagyon publikummentességre ítélte ezeket az információkat. Maga a művet viszont kimondottan kirívónak tartják, valami másnak, ami eddig nem megszokott, és főleg ez is hozta be az egésznek így a vonzatát, hogy ez ennyire népszerű lett. Meg azért is, mert ugye rendkívül meghatározó volt így az anime és otakus kultúrára, meg a helyszínekre is, amiket ugye bemutat, mert nagyon sok valós helyszín található benne, és azoknak a forgalmát is nagyon-nagyon megdobta. Nálunk először az Anilong Nemzetközi Filmfesztiválon mutatták be, tehát itthon is nézhető volt, illetve szerintem még lesz is. Szintén Red Wing szolgáltatja a zenét, és hát a történetét szerintem azért nem kell olyan nagyon bemutatni, mindenképpen nézzétek meg, hogyha eddig még nem láttátok. Tehát ez volt a top 10 világszerte, viszont érdekesség, hogy amúgy Japánhoz és a világ viszonylatában kicsit másképp alakultak a sorrendek, ezt még elhoztam nektek így érdekességnek, csak pont nem látszik az alja annyira. Tehát a lényeg, hogy amit ott láttok, ha láttok, remélhetőleg, hogy a felső mutatja ugye a világviszonylatban, az alsó pedig Japánban, és itt azért vannak eltérések, tehát mi az, aki Hayao Japánban, tényleg kimondottan kultikus figura, ebből kifolyólag is a Chihiro ott az első helyen szerepel bevételek szempontjából, Kimi no Na wa a második, a vándorló palota az ugye megegyezi, de itt például a vadon hercegnője, a Ponyó, illetve a Tenkinoko is még lejjebb van, még csak a hatodik helyen tart a japán eladásokban. Inkább az, ami világszerte, ami Amerika, ami megdobja kicsit jobban ezt az egészet.
Szóval itt látszik az annak a kultúrája, hogy a Ghibli, illetve Miyazaki sokkal nagyobb hatással van a japánokra, mint amúgy világszínvonalban, amit ugye Shinkai jobban meg tud kaparintani magának. Illetve még érdekességnek hoztam azt, hogy a Disney filmek, tehát hogy érdekességes összehasonlítás kicsit, hogy ugye megnéztük most ugye, hogy a japán animációs filmek, és most ugye a Disney egy-két ilyen alapadat arról, hogy mennyi bevétel és mennyi volt a kiadás, a legdrágább animációs filmek ugye Hollywoodtól, illetve ugye mennyi volt a bevételük, és itt azért jóval nagyobb számokat lehet látni, viszont azt el kell mondani, hogy arányaiban viszont ezek csak ilyen 5-6 százszoros megtérüléssel dolgoztak, mint például ugye a Chihiro az 18-szoros megtérülés volt csak a bevételek alapján. Tehát úgy tűnhet, hogy le van maradva a japán animációs filmgyártás, de nincs olyan mértékben, csak ők kisebb számokkal dolgoznak valamelyest. És hát ugye ennyi lett volna ez az egész, az animációs filmekről, a top 10 legtöbb bevételt elbelő animéről. Köszönöm szépen a figyelmet is, hogy megnéztétek, jó anime filmnézés nektek! Köszönjük szépen!